három szarva van. A két lónak négy patája, a négy verébnek három csőre, a három tehénnek négy patája, a két lónak három szarva van, a négy verébnek négy patája, három szarva, három csőre. Két lónak négy patája, négy verébnek három csőre, két lónak négy patája van. Négy verébnek három csőre, két verébnek három csőre. Négy verébnek, négy verébnek, két verébnek, hat verébnek, hét verébnek, négy verébnek. Két lónak, négy, négy, négy patája, három csőre, négy patája, négy patája, ha hallom, hogy valaki költ, az első reakció mindig az, hogy jaj, szegény. A második reakció az, hogy hát akkor ott van, nem vagyok egyedül, nem vagyunk egyedül. Ez a 30 vagy hány év, ami elmúlott fölöttem most tulajdonképpen arról volt, hogy egyre távolabb a szótól, mint a Stein, vagy nem is tudom már ki mondta, hogy könnyek a cím, hogy egyre távolabb a szótól. Ugye azt a verset, ami úgy valahogy egy pillanatra 20 éves koromban úgy éreztem, hogy valami, mégis van valami, még mozdul benne valami. Azt a verset én most 30 év folyamán megpróbáltam megfojtani magamban. Úgy fogtam a nyakát és szorongattam, és már mikor azt hittem, hogy na most vége, végre itt kihűlt minden, leállt minden, erre föl kezdődött erről az egész, tehát mai napig is. Egyszerűen arra ébredik éjjel, hogy versor a fejemben, mondom, honnan a versor, most miért, hogy, mindenek ellenére. És akkor gyorsan fogom a papírt, leírom, persze ez az az eset, amikor aztán másnap látott, hogy egy nagy hülyeséget írtak. Mi az Istennek volt az egész a kultúrának az, az őrült, hogy mondjam, eltúlozott jelentősége, amikor tudjuk, hogy a német tisztek, meg a nem csak a tisztek, a közkatonák is verseket írtak közben, meg hazamentek karácsonyra, és a kémények meg füstölögtek. Gondolom, ezek a nagy probléma, az Adornónak az a kérdés felvetése, hogy lehet-e verset írni ez mindezek után, vagy szabad-e.
irodalmi kávéház. Mi történt velem? Egész éjjel csukva volt a szemem. Úgy aludtam. Képzeljétek, mi történt nálunk. Kiürült a leveses tálunk. Ebéd közben. Képzeljétek, mekkora szerencse. Légy repült tegnap a kezemre. Jókor a bögöly. Képzeljétek, milyen erős vagyok. Betörtem egy hatalmas ablakot. Kavicssal. Képzeljétek, tavaly mit csináltam. Sötét este megmostam a lábam. Szappannal. Milyen gyerek ez a Béci? Mindig csak a plafont nézi. Az udvaron a falon kapargat, engem meg 100 fiú zavarhat. Talál egy szalmaszálat, addig nézi, leesik az álla. Ha véletlenül mellém is áll a sorban, porszemeket keresgél a porban. Ha néha hátba vágom, nem is sejti, hogy ezt miért csinálom. Nekem azért fáj a hasam, mert csak a számban van fogam. A sonkát a gyomrom nem bírja megrágni. A kemény falatokkal fogak nélkül nem bír az elbánni. Úgy segítek rajta persze magam miatt, egyenként lenyelem a tejfogaimat. Bizonyítványom nem kitűnő. Inkább feltűnő, de ez most köztünk maradjon. Ezért hát most eltűnőben vagyok. Futok a letűnő nap után árkon bokron át. Feltűnően. A szomszédomban jött egy kisgyerek, öcsikének hívtam, és talált egy ilyen kézigránátot, a háború folytatódott 40 éven át, ő megtalált ezt a gránátot is, olyan szép csillagú dolog volt, és hazavitte, és egy nylon zacskóba, és mire hazajött, ez a nylon zacskó kiszakadt, fölrobbant a gránát, és szétvitt a gyomrát. De mielőtt ez történt vele, áthozott hozzám egy olyan 20-30 verset, azt mondja, 12 éves volt, 11, áthozta a verset, azt mondja, nézd meg, légy szíves, azt mondja, szeretnék egy kis pénzt kapni. De tudod, én abban a fázisban voltam én is, hogy én is azért, hogy kis pénzt kapjak, mondom, Lajcsinak, Lajcsi, mondom, Lajcsi. Mondom, hát te, én se kapok annyi pénzt, mennyi pénzt gondoltál ezzel? Hát sokat, hát mondom, hát elviszem majd. És akkor megnéztem, na őtől leidézik, Basnyó Lajcsit idézik egy sort, ami tulajdonképpen válasz minden az, arra a civilizációs kérdésekre, hogy milyen erős milyen szilárd ez a talaj a civilizáció, ez a máz, mennyit bír el, hogy elbír sokat. Mert azt mondja, azt írta, csak egyetlen is az, hogy a versnek a címe az, hogy tavasz, és a vers így hangzott, hős kis ibolyák. A Sartre, meg a Heidegger, meg az egész társaság, az összes egzisztenciális, meg fenomenális, elbújhatnának. Itt ki van fejezve minden. Tehát egyetlen egy versorban, ha belegondolsz, hogy tavasz, és akkor a cím, és azt mondja, hős kis ibolyát. Hogy az élet megy, jön. Annak ilyen, hogy pillanatra kivirulsz, összes minden, megy. Stb. Nem. Azt akarom mondani, hogy ezt egy 11 éves gyerek szájából, vagy tollából érted. Jobban hatott rám, mint nem tudom, azok a költők, nem tudom, az egyik ilyen híres magyar költőnek, vagy egy ilyen hosszú vers, hogy jaj, meg kell halnunk, jaj, meg kell, minden vers, akkor így felzik, nem pontosan, jaj, meg. Már amikor harmadszor egyszer hallottam, én most rákos vagyok, meg én is haldok le minden, de én nekem ilyen gondolatom nincs, meg most micsoda dolog, ez egy gondolati költészet, vagy miért. És úgy őrült főcsesződtem most, hogyha élt volna az alak, akkor főtem volna a telefonot. Hátáról szaladnék,
sincsen hova. Ledobott a nyárnak lova. Mennék haza, de otthon vagyok. Mennék haza, de otthon vagyok. Mennék haza, de otthon vagyok. Nevetnék én, de arcom sajog. Karjaimat inkább kitárom. Játszatok rajtam, de otthon vagyok. Mennék haza, de otthon vagyok. Megtalálni annak a módját, hogy az a vers az ronda is legyen, piszkos is, csúnya is legyen. És ugyanakkor az abstrakciónak az a végső határa, amit a Celán elért a nyelve, ugyanakkor az is jelen legyen a versben, és a Rilkének az a kifinomultság, az a fantasztikus képesség arra, hogy absztraháljon érzéseket, szinte éteri színvonalra véve a legbanálisabb érzéseket. Mindez úgy érzem, hogy jelen kellene, hogy legyen a versbe, annál is inkább, mivel vajdaságiak vagyunk, és vajdaságban ültünk, ott a dinamikai dolgoknak egész más, mint egy nagyvárosban, ahol az esztetizálás, a kritikának a kifinomultsága, az sokszor arra kényszerít a költőket, hogy féljenek a sötét, annak a csúnya oldalától a dolgoknak. Valamiképpen mindig hisz az ember még 60 éves korában abba is, hogy egy kis szó, esetleg két szónak az összeütéséből esetleg valami kis szikra támad, ami egy másik emberbe valami reakciót vált ki, és akkor talán az ember gondol egyet rám, vagy én nem is tudom, hogy tulajdonképpen mit várnék, mit vár az ember, hogy mi az a siker, vagy mi az, hogy most kiadták a könyved, vagy nem adták ki a könyved. Tulajdonképpen ezek a dolgok soha életemben nem érdekeltek. Izzasztó rendszerek. A tőkésiparban a munkaintenzitás növelésének különféle rendszerei.
A társadalmi fejlődés azt mutatja, hogy a magántulajdon nem örök kategória. Proletariátus, a tőkés társadalom bérmunkásainak osztálya, amely a termelési eszközök tulajdonától megfosztva, kénytelen a tőkéseknek eladni munkaerejét. Népesség immigrációja, egyes országok állampolgárainak bevándorlása egy másik országba állandó vagy időleges letelepedés céljából. Közgazdasági kislexikon. Elném csak tévelyek széllel kétségben, mint vasmacska nélkül gálya a tengerben. Kormányeltörésben. Nincs reménysége senki szerelmében. Balassi Bálint. Én lenni. Én nem tudni magyar. Élni külföldi élet. Pénz, nyelv, zászló, himnusz, bélyeg, elnökök, vezérek. Előpotorni megfelelő ott, ahova érek. Mi meghalni mindnyájan úgyis téves csatatéren. Koponyánkból a habverő nyele kiáll. Világ proárjai, világ kontrárjai. Ez lenni vers. Szavak kínai falát megmássza a halál. Élet frázisait emberbőrkötésben adják ki írók, nemzeti irodalmak nagy generálisai. Én nem bírni nemzeti fogások erős szaga. Csinálni külföldből, portéből haza. Én menni külföld, mit munkaengedély? Kofferban, szalonna, 2 kiló kenyér. Én nem látni új látóhatár. Én menni külföld, talpalni csikorgóhavon. Élet nercbundákban jönni, vágni engem nyakon. Én lenni elnökök vezérek, mi meghalni mindnyájan úgyis téves csatatéren. Én lenni kicsi prímes, külföld nem húzni vonós négyes. Adni tabletta be nekem, én lenyelni, mi megszűnni. Én keverni kártya, mondani röf-röf, hitvesi ágy, enni orosz forradalom kaviár. Keresni mi? Találni rím. Mirim, mirim, mirririm. Lenni 30 éves, nappal mutogatni, este tapogatni, éjjel hófehér lapon, élet hegyes fák közül jönni, vágni engem nyakon. Én lenni elnökök vezérek, szavak kínai falát, megmász a halál. Én írni levél haza. Mama, én lenni bacillus hordozó. Én fertőzni, nem beszélni, érinteni. Én túlélni tan, ide a rendszer, államtemetés. Én vinni kereszt. Lenni forradalom alkimistája. Plasztikvirággal gombjuk, 8 elemi kijárva. Csinálni külföld buli mágikus gomba. Gorbecsövi puska lőni halott királyra. Lelkemen nem lenni bugyi. Forradalom, tömeg, lárma, szavak, szakállak, vér. Ízléses pakolásban, fagyasztva szárazon, nem venni el Sámson erejét. A szivárványos éjszakon Marx jönni fehér kesztyű. Vágni engem nyakon. Én lenni elnökök vezérek. Mit munkaengedély kofferban szalonna 2 kiló kenyér? Én kapni levél. Egri ki kell juttatni Vili bácsi Gellért fia Fifi. Siptárot hagyni Nélát, Tata leesni bicikli, mentő elvinni, lenni piac szerda, pap jönni szedni adó, mosni ing, gatya kapálni sír, nem merni lehújni szem, hallani egér kapar. Én állni márványt alapzaton, élet lábújhegyre állni, vágni engem nyakon. Én lenni elnökök vezérek, mit munkaengedély? Kofferban szalonna, 2 kiló kenyér. Én menni üzlet gyalog, üzletben lenni Dolores, ő lenni spanyol, ő ülni kassa, lenni nagymell, lágy massza, finom bajusz lábon, jó szak piros köröm. Én lenni elég bátor, előttem állni 2 görög, ők venni kenyér, mosópor, hagyma, a kisebbik hajában lógni szalma. Gatyámban lenni nagy nyomás, nyomás lenni illegalitás. Én állni kassa előtt vakon. Élet jönni inkognitó, vágni engem nyakon. Én lenni elnökök vezérek, koponyánkból a habverő nyele kiáll. Én menni utcán grombi kabát, levegő repülni, hogy is hívnak madár, fajkutya ülni postan, én érezni izévirágok one szagát. Én gondolni nem menni haza, fogni kapa, emelni életszínvonal, kapni gerincből görbevonal, grafikon. Én megszokni tőkés munkafegyelem, lenni 2 szabadnapom, az elbocsájtás réme ülni futószallagon, ő lenni profitom. Én szerezni óriás vagyon,
élet lóversenye, kukkertokkal vágni engem nyakor. Én lenni elnökök vezérek. Én menni könyvtár, játszani sok, ott ülni Pavlik, ő lenni cseh, ő csinálni nagy rokád orosz honfoglalás után. Markus, Sartre, Godard, Morris, Lang, Russell, Kepler, Nietzsche, Galilei, Einstein, Poincaré, Lukács, Marshall, McLuhan. Pavlik járni száj, én kapni mott, király meg két paraszt. Lenin lenni emigráns, Marx lenni emigráns, Joyce, Musil, Mann, Brecht, Bartók, Picasso, Chagall, Marx fájni fog neki, feleség hívni Jenny, Rilke, Baudelaire, Rembo, mind csavarogni. Én lenni külföldön babon, élet patika előtt kapásból vágni engem nyakon. Én lenni elnökök vezérek, én menni külföld, mit munkaengedély, koffer van szalonna, 2 kiló kenyér. Én menni fogorvos, ő lenni Herr Schmidt, ő mutatni fénykép, fekete-fehér. Védeni híd sisakban, Hanszi meghalni szegény, gyomor nem bírni. Szög, ólom, csalán, esőkukac, latrina, banán. Herr Schmidt szeretni olasz pizza, páciens előtt nem lenni titka. Menni nyaralni Adria, szeretni szoknya, fokhagyma, szeretni kövérnő, szeretni hátul, szeretni elől. Halál jönni kelet felül. Én gyáva rezegni nagyon váróteremben, élet légycsapóval, vágni engem nyakon. Én lenni elnökök vezérek, szavak kínai falát megmássza a halál. Én tolatni utca, venni virsli, ára lenni potom. Nadrágban térd verni vándor botom, én menni Dolores. Sarkon állni egy magyar egész délelőtt. Ő lenni menekült király, mikor bepiál. Ő ülni börtön 5 év. Nézni tükörben nap, hold, akasztás, tiszakanyar. Minden reggel őr mondani, lógni te is hamar. Ő lógni, gyalog vonaton, este félni, fasosogni be ablakon. Ő kivágni fa, természetbarátok jönni, írni cikk-cikk, jönni utolsó oldalon. Ő nem lenni akármi fráter, ő jönni pszichiáter. Én lógni öröklétben vizes madzagon, élet csillagokat látni végtelenre takadt lila talpamon. Én lenni, élni külföld élet, pénz, nyelv, zászló, himnusz, bélyeg, elnökök, vezérek. Előkotorni megfelelő ott, ahova érek. Pszichiáter mondani. Relax, relax, magyar! Ne gondolni, mi lesz, ne gondolni, mi volt. Menni Alpok, menni Tirol, menni Copacabana, menni Hawaii, menni estélyek, menni bálok. Nyugineában még élnek kannibálok. Menni Brazília, menni Szahara, Moszkva, Ankara. Én menni utcán vinni plakát, lenni izgalmas felvonulás. Provokálni járok elő rendőr, lobogtatni piros kendő, lenni kommunista. Szó ígérni jó szórakozás, tortúra, vita. Lenni régi módi proletár, foltrakni maxikabát, hús nélkül lenni főzelék, mozikban, nyilvános helyen turkálni titokban, meleg sejem. És mikor senki nem néz oda, dugni csokoládé pofa. Én menni plakáttal hátamon, élet gumibottal jönni, vágni engem nyakon. Én lenni elnökök vezérek, mi meghalni mindnyájan úgyis téves csatatéren. Pszichiáter mondani, aludni, aludni, ellenség nem lenni susogás, ablakfa, nem lenni cella, őr, akasztás, tiszakanyar, nem lenni magyar, venni kutya, venni, menni spanyol Majorka, nézni bika, szagolni mimóza, enni sóshal, újság nem olvasni, vecsere, vecsere, vacsorja, vacsorja, allonypor, allonypor, forradalomfesztivál, szórakoztató háború, hullaaukció, csontkereskedés, elosztás, elkobzás, belső piac, csőd, államosítás, lélek, ledolgozás, lockout. Én megúszni szárazon, élet kapásból, vágni engem nyakon. Én lenni elnökök vezérek, én nem látni sehol határ. Én látni új látóhatár. Én menni utca, látni Herr Hallon, sétáltatni kutya túloldalon. Ő jönni messzi India. Lenni szárasság, állat megdögleni, ember feküdni halott. Mama kútugrani este, papa menni zarándok. Ő menni külföld, lenni orvos, lenni villa, medence, pénz, víz, tej, méz, olaj. Ő mama kútugrani este. Ő mama 8 gyerek, mind meghalni, ég hamu Ganges. Ő nem India. Ő új név, új paszport. Ő kapni sürkönyv. Papa ég hamu Ganges.
Ő feleség Buchenwald. Ő feleség ideg, máj, szív, tüdő. Ő feleség nyugágy, pongyola. Ő feleség kommunista doktor fizika. Ő feleség, én hallgatni. Ő papol. Élet lassan felmászni zászlórúdra. Lobogni ott nagyon. Én lenni, elnökök vezérek. Én menni külföld, mit munkaengedély, kofferban, szalonna, 2 kiló kenyér. Én lenni kormányeltörésben. Ez nem lenni vers. Én imitálni vers. Vers lenni tócsa, beleülni, lenni szivacs, tönkretenni új ruha. Tócsában találni sok kövér kukac proletariátusnak. Proletariátus, jövőbe vetni horgát, fogni fürdőszoba. Vers lenni kérdezni. Bírni el pici egér hátán egész ház, ha bebújniuk. Én 2 gyerek. Én motorfűrész, erdővágni, fa. Én gomba. Én madár. Én különféle vad, különféle tárgynév, nem tudni. Délután sötét fáradt. Este kemény szivornya. Asszony, lepedő, ágy, klitoris. Rátenni új, nem gondolni kollektív. Nem gondolni privát. Nem gondolni kollektív. Nem gondolni privát. Fájdalom a föld süllyed, vagy fölfelé száll a hó, a nehéz eső önlényegében mártja a fákat, 2 elem között duzzadva vergődik a levél, a por vízzel sár, kenyérrel a lány halál. Fájdalom valahol tégla zuhan, jajdul a rend rossz szokás. Törvény a szerelem, gyilkosan vagyok már, víz sinein hal, elzúgok egy pillanat. Véres tenyérrel simogatom hajam, becézem és imádom és áltatom magam. Olajos vagyok, némán dübörgök, párát dalolok, rőtködött magamnak dörmögök, egyedül durván, ahogy a szégyenlős ördögök. Póznák között repülök monoton lassú ritmuson, mint elavult, erőtlen mozdonyok, riadt gyermekszemekkel éve bámuló mozdonyok, vígan támolygó súlytalan szerelmes mozdonyok. S mert ennyire szabad vagyok, hát inkább meghalok. S mert ennyire szabad vagyok, hát inkább meghalok. Hát inkább meghalok! Meghalok! A halál e bágyott, Rilke szövetséges az angyalok, a szentek olyanok, mint a versek. Súlytárt és szaktalanok, az atom katedrálisaiban konok szüzek, kikkel az őrület esténként lehevel. Véres tenyérrel simogatom hajam, ó, becézem és imádom és áltatom magam. Olajos vagyok, némán dübörgök, párát dalolok, rőtködött magamnak dörmögök, egyedül durván, ahogy a szégyenlős ördögök. Hazugság, a rothadás, kiagyalt minden gyökér, istentelen természet, erényes istenek, igaz költők, halott szerelmesek.
Kanadában mindenki kanadai. Kanadában kanadai évek múlnak. Híres a kanadai éhség, a kanadailag fagyasztott kanadai vér, velőscsod, máj és vese, a kanadai szárított gyümölcs. Kanadában mást sem hall a kanadai, csak azt, hogy Kanada, Kanada. A kanadai kínai is kanadai Kanadában, habár kanadailag kifogásolható a kanadaisága. Kanadában mindenki lopja a kanadai tejet a kanadai sarkon. A kanadai ékszerek kanadai üvegfalak mögött kanadailag őrizettek. Kanadában senkinek sincs szeretője. Mindenki úgy segít magán, ahogy tud. Leggyakrabban kanadizál. A kanadai rendőrök nem tudnak gitározni. A kanadai házfalak nem golyóállóak. A kanadai páncélszekrények falában kanadai homok csillog. A kanadai börtönőrök meg rossz a lehelete. A kanadai háztetők csúszósak, a kanadai erdők meg vannak világítva, a kanadai stadionok veszélyesek, mert be vannak keréte, szolíd kanadai kerítés. Kanadában esténként mindenki a kikötőben ácsorog. Kanadából sohasem indul hajó. Zene, mondjuk a jazzen, amit én nagyon szerettem, mert tulajdonképpen egy ilyen politikai állásfoglalás volt annak idején, üldözték a jazzben, jobban, de a jazzen itt nem jössz, mert néztik annak, én a Bilko Kóra zeneigazgató Szabadkán, mikor megtudta, hogy mi titokban a Kornélia Kovácssal, meg én, meg Gotti Triunk, jazzt játszunk, akkor kizárhat bennünket a zeneiskola. Gondolom, akkor szinte ilyen dacból mégis folytattam az érdekült a zene, és érdekült a jazz, és valahogy most már úgy megragadtam benne. 19 éves koromban rádiózenekarba kerültem be Harsonál. És akkor elmentünk Pestre, a Népstadionba léptünk fel 20 000 ember előtt. A dobogon hosszú volt, mint ez a móló itt, mire főkeltem, és szólom volt, és most ott ül az a rengeteg nép, érted, és 19 éves vagy egy ekkora nagy trombonna, érted, hogyha elveszíted a levegőt, vagy annyit, kész minden, érted. És akkor elindultam, elő főkök ennél még megy az utolsó 4 taktus, még ment, és neki rá kell indulni, hogy a 4 taktus után ott állja a mikrofon előtt elő, és játssza, és akkor ott először életem, hogy ilyen pánik, félelem fogott el, érted, hogy az első lépések után elfogott ez a pánik felett, és mondom, most fogom a trombont, és ott érdem ezt. Odavágom, és azt mondom, hogy soha többet, érted? Na, de az ember előtt van, ugyanígy a versen, ugyanígy vagy a versen, és na még ezt pár sort is, aztán az egészet a fenébe hagyom. Nos, költészet. Egyedül maradtunk. Nem ezt akartuk. A napon ülünk és egymásra vicsorítunk. Számítók voltunk mindketten. Kipécéztél, mert szükséged volt rám. Élned kellett. Üstökön ragadtalak. Jármű kellett, mert azt hittem, valahol várnak rám. Konyhakéssé váltál kezemben. Embereket ígértél. És most köveket zúdítasz felém. Koponyám, egyetlen kék csomó. Az idegágak lassan leszakadoznak bennem, éretlen termésük a céltalan gyűlölet nyálkájába taposva. Vadszamár voltam, idióta lótetű. Elindultunk, és azt mondtad, íme a barackfa.
szép. Erőszakold meg. Tedd magadévá. Nyomj be neki! És én megtettem költészet. Jajgattam közben, és te azt mondtad, ez a gyönyör. Azt mondtad, íme a búzatábla. Nyomj be neki is, mert szebb, mint a tenger. Táplál! Porzott a határ. A levegő hasábokra szakadt fölöttem, nyöszörögtem, s te azt mondtad, ez a gyönyör. Azt mondtad, íme az űrgelyuk. Szebb a kútnál, mert életet rejteget. Tágíts egyet rajta! És mikor félájultan hasra feküdtem, azt kiáltottad, avanti, avanti, nicht hinauslehnen, ecco la dolce vita! Emlékszel költészet? Azt mondtad, íme a csatorna, az akác, a távoli házak. Megtettem úgy a távolból. A villanykaruk, a simpár, vakontúrások, hangyabolyok, nyulak, verebek. Még akkor sem kezdtem el kételkedni benned, amikor egy vörös parókás holtam maradt a kezemben. Felét fordultam könnyes szemekkel, de te azt kiáltottad, ecco la dolce vita! Igen, költészet. Az éjszakának is nekirugaszkodtál, a gomolygó párafellegeknek, a fényfoltoknak, költészet. S most mit tettél elében? 2 kiló rozsdás szöget? Egy kalapácsot és egy üres tyúkketrecet? A lényem melletettelek, költészet. És géresebb vagy a kiszácsi lónál, melyet bámulva egyszer egy pillanatra elfeledtelek. Koncentráltal foglak etetni, költészet. Kilakoltatlak magamból, a puha vérdiványokról a ketrecbe. Meghízlallak, költészet. Látod? Ez lett a vége. Pedig te vagy a megmondhatója, hogy még a tyúkszarban is csak téged láttalak. A gyomromban lesz a sírod, költészet. Csúnyán elbántunk egymással az elmúlt 10 év alatt. Te szöges drót vagy, én meg az üres telek. Konzervdobozok másznak felém. Lyukas lábasok, használt kötszerek. És mikor esténként magamba pislantok, az elmeszesedett erek mentén látom, gilisztáim menekülnek. Szidolosztalak, költészet. Rovarírtószerekkel védtelek, permeteztelek. Emlékszel, költészet? Azt mondtad, anya. Emlékszel, költészet? Azt mondtad, lány. Azt mondtad, apa. Emlékszel, költészet? Azt mondtad, testvér. Család. Otthon. Leves. Emlékszel, költészet? Azt mondtad, hitves. Azt mondtad, gyerek. Azt mondtad, haladás, tudás, kozmosz. Azt mondtad, barát, emlékszel, költészet? Halt, költészet! És mindezek után jöttél a gombos tűvel. Halt. Költészet, halt! Der springt noch auf. Én nem születtem Bonnban, konyhánk előtt verebek hevertek a porban. Dicső Magia Polla, nevem a Bibliába lett volna beírva, végül ott is áthúzták volna sírva. Ha lett volna Bibliánk, ha lett volna Bibliánk, mint tarkoponyám lyukán a hártya, a férfiak kezében úgy lüktetett a kártya. Ültek ki ládán, ki vödrön, ki széken, s marakodtak a pénzen, s marakodtak a pénzen.
dünnyögtek noja, noja, mert meleg volt dicső magia polla, dicső magia polla. Fürdettek cinklavorban, cifra kubikos szalomban, asztalon nyúl fácán szalonka, vagyis hát kés, kenyér, szalonna, vagyis hát kés, kenyér, szalonna, lonna, lonna, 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 szalonna. Szólt a dal, holla, holla, némán akár a pokolban, dicső magia polla. Volt párnám is, egy rongyos szalonink, alatta honnan is egy nagy, fényes fityink. Persze ellopták, mint a téglagyári viccben. A tettes nem volt szalonspicben. Részeg volt holla-holla, sírt, mint szűz a porban, dicső magia polla. Valaki felém hajolt, azt mondta, szép pöcs, fehér hasamon ott rezgett egy vércsöpp, s mint ősi lelkeken az átok, légy ült fülcimpámon, légy ült fülcimpámon. Valaki fölém hajolt, azt mondta, bolha, bolha, s nevetett mellé dicső magia polla, dicső magia polla. Foltokká nőttek azóta bennem a pontok, rám dőlő római oszlopokká a vékony szalonka csontok, és a csókok is egyre szárazabbak, kemények, mint a rotósütemények, mint a rotósütemények. Szememen akár egy prémen könycsepp heverészik már régen, már régen, már régen. Szépe a verebek tolla, tőled ezt kérdem, dicső magia polla, dicső magia polla. Koponyámban, mint rumbatökben a sörétek, csörögnek a kilazult tömések, fejem nyakamról majd leszakad, mikor meghallom a latin szavakat. Latinok, görögök, sumérek, trákok, én szilvalekvára leszem a fánkot. Én szilvalekvára leszem a fánkot. A megy szónak miért nincsen foltja, fehér ingemen dicső magia polla, dicső magia polla. Szeretem a halat, a fő csirkeagyat, zsíros vörös levegben forgatom kanalamba. Szeretem, mikor két szó a sor végen összecsendül, fejemben ilyenkor mesztelen csend ül, mesztelen csend ül. Szépe a verebek tolla, tőled ezt kérdem, dicső magia polla, dicső magia polla. Élek, majdnem hiába, 10 éve nem néztem virágra, mint egy lázas barna majom, banánfürtre vadászok a betonfalon. Szótári cédruson ülök, kezemben lerágott szalonkacsülök. Könyvből tanultam meg, mi az a viola de gamba. Gyerekkoromban zöldséget tudtostak, a vála gamba.
népe a verebek tolla. Tőled ezt kérdem, dicső magi Apolla, dicső magi Apolla. Volt egy barátom a paja, sohasem nőtt ki a haja. Valami maradandót akart csinálni, s megtanult ingújba hányni. S megtanult ingújba hányni, hányni. Szaporodtak az idiódiákok, a leltározó fináncok. Nagyanyám, dicső magi Apolla, reszkedtem, de mégis beálltam a sorba, de mégis beálltam a sorba, de mégis beálltam a sorba. Rimérek, poéterek, rimászok, ítészek, kritikászok, miért ástok a levegőbe futó árkot? Miért ástok a levegőbe futó árkot? Miért ástok a levegőbe futó árkot? És ége a verévnek tolla, tőled ezt kérdem, dicső magi Apolla, dicső magi Apolla. S folyt a nagy írtás, daloltak a pészmékeres pacsirták, s daloltak a pészmékeres pacsirták, s daloltak a pészmékeres pacsirták. Volt, aki csak állt és szitált, szitált, s csodálkozott, hogy szitálja lyukain nem fér át a világ, a világ, a világ. Eljönnek végül is az űri hentesek, a hamvasztóipari benfentesek. Csontfüst, csonthamu, s bezárul a nagy kapu. Bezárul a nagy kapu. Elégett a verébnek tolla, elégett dicső magi Apolla, dicső magi Apolla. Jegyzőkönyvek, jelentések, helyzetfelmérések, kérvények, igazolások, fellebbezések, őrzik, ha őrzik elétet. Emberi sorsok, golyóstól, bicska, körömreszelő, egy üveg jobbféle itóka, egy lezárt asztalfiókba, valahol a tizedik emeleten. Minek is gondolkodni a feleleten? Minek is gondolkodni a feleleten? Elégett a verébnek tolla, elégett dicső magi Apolla, dicső magi Apolla. Annyi sok dolog van a világon, annyit csak kiűsz, mondjuk festmények is, meg minden. Nézzél le! Lányjuk szenzi! Én soha nem, én nagyon kétkedem bennük a festészetbe, vagy ezekbe a festmények, de most, hogy látom, hogy a denevérek rászasztak, akkor megnyugodtam. Hát elég az, hogy kiűsz ide, vagy bárhova kiűsz, kiűsz a sivatag közepébe, és kezdett figyelni a dolgokat, az ugyanolyan érdekes, mert bármicsoda, vagy a festmény, vagy a Louvre, vagy a nem tudom micsoda. Ez a jazzben, ez valahogy úgy vettél, hogy aztán, ha nem tudod a Stardust melódiát pontosan, akkor ha oda jutsz az, a kritikus helyhez, akkor ott magad csinálsz egy kis ficamot, és megoldod a saját megoldásoddal. És ez még aztán hozzájára ahhoz, hogy érdekesebb lesz, egy piszkosabb lesz, valamennyivel egy kicsit. De ami a legfontosabb, hogy én úgy érzem, hogy a művészetben és még általában mindenben, amit én becsülni tudok, az, hogy mekkora rizikót tudsz vállalni. Mekkora rizikót tudsz vállalni. Minél nagyobb rizikót tudsz vállalni, személyes rizikót, annál nagyobb a lehetőség, annak az esélye, hogy valamit kibillent az alaphelyzetébe. És ez a rizikó a jazz zenében, ez általában az improvizált zenében,
rögtön az zenébe, ez egy olyan fantasztikus erőt ad, olyan, mielőtt elkezdi játszani, azt szeretné, hogy legjobban most meghalna és eltűnne a föld felszínéről. Tegnap meghalt a szomszédom. Senkit sem akarok kiezgetni, 65 éves volt. Tegnap délelőtt egészen közelről láttam az arcát. Ma temetik, kijött a pap meg a kántor, ismerjük a mesét, egy kalapács, szegek, pifpa. Tegnap előtt még fennült kertünkben a cseresznyefán. És amikor ráirányítottam a fényt, hozzám vágta papucsát. A legtöbbjük több fényt akar, például Goethe. Legtöbbjüknek pokoli melege van, használjunk szabadon ventilátor télen is. Legtöbbjük lecsukja a szemét, mert fáradt, a legtöbbjük egészen jól hall az utolsó pillanatig. Vigyázzunk tehát szavainkra. Mielőtt megszólalnánk, ajánlatos homlokukra vágni egy ezüst serpenyővel. Szükség esetén egy hamutálca is megteszi. A legtöbbjük szomjas is, inni azonban képtelenek. Egy jégdalappal megelégednek nyelvükön. Szopóreflex. Mindez természetesen csupán békeidőkre vonatkozik. Járvány vagy háború esetén az eljárás sokkal rövidebb, mely földrajzi tényezőktől is függ, ne feledjük. És szinte országról országra, egyik kontinenstől a másikig jelentős változásoknak van kitéve. Az egészben végül is, de nem utolsó sorban, az állam pillanatnyi gazdasági helyzete is belejátszik. Ezután nincs más hátra, rendbe kell tenni. Már amennyire az lehetséges. 2-3 óra hosszat még maradhat abban az ágyban, de utána hűtőbe kell tolni. A legtöbbjüknek van hozzátartozója. De van, aki után senki sem érdeklődik. Na, ezek az úgynevezett sajnálatos esetek. Ne essen nehezünkre virágcsoprot kölcsönözni a koporsójukra a szomszédos osztályon. Csupán a tojástörés pillanatát idézem. Az idült mész recsenését, a két nyálkás szín vergődését az ománcon, míg egymásban nem semmisülnek. És a tapintás, az ujjak, a még meleg héj érzékelése. Embertelen szépség. A macskák, az óvatosság, a nesztelenség és az éjjel látás áldozatai nem durombolnak a tűzhelyek körül. Valaki hangosabban csapta be az ajtaját elmenőben. Lakatlanok a házak. A város kihalt. Valaha arcod itt tojással gondozták, míg a szépség róla, mint szikra a kőről levált. Csönd. Ilyenkor ebéd után van időnk tükörbe nézni. Mostanában makacsul csupán a te arcod mutogatják. Sietve, kitartóan pontozzák a legyek. Ha én pénzt jövök kérni, tessék engem megdicsérni. Ha nekem az orrom vérzik, tessék engem megdicsérni. Ha én a megfáról leesek, érti, tessék engem megdicsérni. Ha a kútba akarok nézni, tessék engem megdicsérni. Ha én a padláson akarok élni, tessék engem megdicsérni. Ha nem jövök haza déli, tessék engem megdicsérni. Ha a verset nem mondom végig, tessék engem megdicsérni. Hol volt, hol nem volt, a Claude gatyámon volt. Ez itt én vagyok, lám. Ez meg itt a gatyám. Ez itt a szomszédék borja,
Ez meg itt a gatyám foltja. Hol volt, hol nem volt? Claude gatyámon folt. Azért tudott, ami most ilyen szép fejes, mert délben megettem egy egész tányér leves. Azért ugrott, ami most ilyen úcska hasas, mert a parton a csíkos maja szalad. Kiki! De hát senki sem kivétel. Mindenki bevétel. Senki sem feltétel. Mindenki letétel. Senki sem fontos szerfelet. Ha berreg is, vagy burrog, ha fut is, vagy kullog, fejében messze juthat, de a vér ott is buktat. Akár símogatott, akár ölt, vagy csak írt ágbogas kezével. Eperfahágám, kis madár, szárnyából két nagy toll kiáll. Teszem a porban a lang, az égen elhúz néhány galamb, madár galamb seper alatt, sőt két kemény klikker a zsebemben. Én ebbe teszem a porban a lang, az égen elhúz néhány galamb, madár galamb seper alatt, sőt két kemény klikker a zsebemben. Egy deregjel sovány bogár szállt a kezemre. Sovány bogár száj el velem, hetek óta könnyes szemem. Diófának férna ága, hogy elszakadt régen a szemem. Régen a szívemben. A Sánta boldogsággal lejtettem éppen, amikor a bajok lekértek. Kiléptem nyomban a majdból, a rögtönbe, a bentiből, a kinti börtönbe. Nem jó magam, a rettegésem lett nagykorú, mert ismét kitört a háború. Albérlőm az akarat, átugorva a tűzfalat, velem a határ felé szaladt. Futna szélnek ki a télbe, mindki úgy tesz, mintha élne. Az új határvonal közelében teljesen ingyen átlőtték az ingem. Senki se nézzen szamárnak. Ingem aznap más vette magára. És lám, mit tesz az elme? Véres lett az olcsó kelme, az a másik meg azóta itt fekszik bennem. Vegytisztítóban van a lelkem. Ez a való. Versbe való. Ez a halott. Szemre való. A Sánta boldogsággal lejtettem éppen, amikor a bajok lekértek, a világra ketten csempésztek, belül már akkor ki voltam csempészve.
s bár ilyesmire alig juthatott erejük, sűrűn rám járt sáros kezük. Magamtól tanultam meg sírni, hazudni, lopni, ölni, írni. Bőröm fonákján csillagok. Ötágú, hatágú, holdsarló kereszt, számon önműködő retesz. A konyhaasztalon a kilátástól vakon gyertyafényt szopogatnak alul táplált angyalok. Használati utasítása ellátott lények, alkalmi életre számva. Csak vérontáskor kerülünk adásba. Futna szélnek ki a télbe, mint ki úgy tesz, mintha élne. Szétestem. Mindenben tévedtem. A megalkuvásba diadalittasan érkeztem. Jobb kezem a balnak adagolja melegét, arcomról térdemre csurgatom múltam ragacsos levét, állami díjas, kiváló vallató, koholt bűntáros, értépő szakértő, ránk tukmált rámák, rámák szülte drámák. A bosszúvágy néha begyújt, traktort a kurbli. Átüti szívem, mint tarack a krumplit. Ez a való, versbe való, ez a költő, belevaló. Tenger, ácsorogni, áradozni, tőled tanultam. Önmagát ringató öröm, mélységnek álcázott közöny. Folyik a zsákfutás, a honosítatlan tölgyfagatyás seppegve kémleli a szennykupolát. Futna szélnek ki a télbe, mint ki úgy tesz, mintha élne. Ez a való, versbe való, ez a halott szemre való, azt már tudtam, mi a sír, mi az árok, hogy elföldelik azt, ki sokat krákog. Futottam állva, dermedtem várva a következő robbanásra. Futna szélnek ki a télbe, mint ki úgy tesz, mintha élne. Elcsereberélt sorsok, idomított gondok, magas hőfokú szövegek, vérrel átvert szövetek. A sánta boldogsággal lejtettem éppen, amikor a gondok lekértek. Ó, nem, nem te, ne. Ők ütöttek meg kezeddel. Ott a teraszon az éjjel. Azóta nincs hova belépnem. Ifjúságunk is mások zsákmánya. De nem ezért léptem a mély fölé a párkányra. Azt hittük, törzsvendégek vagyunk. Azt hittük, eltűrik dalunk. Létünkre nincs tanú. Nincs tanú, de ne kérdezzetek, én élni akarok. Az iskolázottakat puskatussal verték agyon. A sineken ott állt a régi marhavagon. Hallgattunk, mint szopós fagyban az ürülék, a gödörben előttem, szitává lőttem, ott feküdt szomszédunk a pék. Szélmatat az itt felejtett hullán, késes sziklán a hullám. Bakfis nézi, csecsenő, hasában agyonrúgott csecsemő, szia félelem, szétesett életem. Fejem nem fér át a rácson, feszíti belülről egy régi karácsony. S bár népes a nyája, az úrnak a szentképen nincs harisnyája. Itt gyerekek alszanak ülve, sebes lábuk belelóg az űrbe, fejükön bögöly koszorú. Hiába növekednek, nőnek, rájuk itt közelről lőnek. Aggódásra semmi ok, bizonygatják a degenerálisok, kihűlt a tanú, átvágva a torok. Ez a való, versbe való, ez a halott, szemre való. Itt friss a halál, nem a vas, olcsó is, mint az ócskavas. Majd meggyónjuk a sortüzet, a megerőszakolt szüzet, s még néhány hasonló pitis ügyet. Akna mezőn ért a szégyen, gatyámba csurgott hasamból a vérem. Ó, lehet-e élni szebben? A válasz tétova, mint mutató új az imént lőtt sebben. Itt feltüzelt parketta, bútor, kerítés, amott vajhattyús terítés, mióta tűt szúrtak a fülembe, nem lépek ütemre. A fegyvereket elássuk, egymást érdemrendekkel traktáljuk. Folytatódik a szellemi öttusa, minden benfentesnek lesz majd díszdoktorátusa. S ahogy egy kis rend lesz, egy nyárra bűnbocsánatért belépünk a szerzetes rendbe. Aláhúzgáljuk a Bibliában a könnyed házias bűnöket, és miközben a vacsora érkezik,
Elégedetten konstatáljuk, hogy Isten ismét létezik. Belakott céltalanságban csücsülünk, és egyre csak ürülünk, ürülünk. És mi egyszerű bűnösnek lenni? Minek a rostjainkban maradott Istennel feleselni? Legyen meg az ő akarata. Létünk bal lépéseink lerakata. Alig használt agyam ingyen adom. Szerintem megér egy vagyont. De mielőtt kihűlne, míg meleg és lágy, közhasználatra vágassék ki belőle a mágszemnyi viseltes életvágy. Addig is talicskán toljuk a zugárút. Én meg a félelem, körbe-körbe a végeken, kitalált életem. Futna szélnek ki a télbe, mint ki úgy tesz, mintha élne. Futna szélnek ki a télbe, mint ki úgy tesz, mintha élne. Göbrödás a tudás, beleesik a tudás, nyűszörök kajabál, darált a darál, de ne kérdezzetek, én élni akarok. Futna szélnek ki a télbe, mindki úgy tesz, mintha élne. Futna szélnek ki a télbe, mindki úgy tesz, mintha élne. Azt hittük törzs vendégek vagyunk, azt hittük eltűrik dalunk. Létünkre nincs tanú, létünkre nincs tanú, de ne kérdezzetek.